álomról indulva, sok sikeres év, folyamat erősödve, mi megyünk végig eléd. Sok kis apró gyermek még lehet nem is érti, de már érzik azt, amit apu anyu lát kint a nagyvilági térig. Bajtás mozgalom a mi hazánk jövője, építsünk új utat ebben a sötét rendszerben előre. Mi vagyunk azok, akikért dolgoznotok kell. Kérünk téged, Laci, hogy ne add még fel. Mi vagyunk a jövő, mutassatok utat. Hadd érezzük végre, hogy jó irányba haladunk sokan. Ez a mi hazánk, mondd hangosan. Egy a vér, egy az út, nincs megállás. Mi vagyunk a jövő, halld a hangunkat. Lépj előre velünk, ez a mi utunk. Ez a mi hazánk, állj mellénk most, nem hátrálunk meg. Nincsen stop, kéz a kézben megyünk, nézd a sorunkat. Ez a mi időnk, halld a hangunkat. Tudjuk mi is, hogy milyen nehéz egy nap, és mi is már 4 év múlva szóról lapozhatunk. Na, támadhatnak titeket, de adjunk mi erőt, ez lesz a mi utunk. Adjatok nekünk egy szép jövőt. Támadhatatlan ember 30 éve egy úton, harcos vagy nekünk végig ezen az úton. A te hitet adsz nekünk, mi erőt sugallunk, a következő 4 évben együtt haladunk. Ez a mi hazánk, mondd hangosan. Egy a vér, egy az út, nincs megállás. Mi vagyunk a jövő, halld a hangunkat. Lépj előre velünk, ez a mi utunk. Mutassuk meg együtt, hogy ez a mi hazánk végre. Nekünk egy a haza, egy a vér, ez él bennünk mélyre. Sok szép emlékkel, de nem akarjuk nyögni azt, amit tönkre tennének, ezt nem fogjuk tűrni. Küzdj értünk, állj oda nap, mint nap, és tedd azt, amiben a legjobb vagy, ne add fel magad. Szónokolj, adj hitet, mutass irányt, és mi az utadon kísérünk, bármi is vár rád. Mi jövőt akarunk ebbe a hazába, építsétek fel, ne vesszen kárba. Ott állunk melletted végig az úton, a parlament az otthonod, mutasd meg újra, hogy tudod. Teremtsetek valami szépet, hadd mondhastok el, hogy ti minden megtettetek, és ez így kell. Ez a mi hazánk, mondd hangosan. Egy a vér, egy az út, nincs megállás. Mi vagyunk a jövő, halld a hangunkat. Lépj előre velünk, ez a mi utunk. Ez a mi hazánk, ez a mi szó. Egy irány, egy erő, ez a mi jó. Kéz a kézben megyünk, nincsen félelem. Ez a mi időnk, és ez a mi helyünkben. A magyarok istenére esküszünk, hogy Laci, mi végig veled leszünk. Erik, kit választanál? Orbán Viktor, Magyar Péter, Toroczkai László? Toroczkai László. Igen? Jó, akkor melyik pártot választanád? A Mi Hazánkat, a Tiszát, vagy a Fideszt? A mi hazánkat. Itthon. Belőszék, doszozazoló, és a leblepszcsőrök az azt mondta. Viszont a mi hazánk nem kér a lányból, de tudod, hogy van ott az László.